Ahogy ígértem, itt vagyok egy összeszerelő, részletező és véleményboncolgató videóval a Camlus-tól kapott C5 kormány, CP5 pedál és CS5 konzol kapcsán. Az előző videóban kibontottam a szettet, most pedig jó lenne összerakni és kipróbálni. Míg az összerakás látható a videón, és időnként hozzáfűzök egy-egy megjegyzést, addig is beszélek egy kicsit magáról a szettről, képességeiről, tulajdonságairól és a tapasztalatokról. A pedál abszolút nincs túl bonyolítva, szenzor és rugó. Az unboxing videóban Hall szenzoros elektronikát mondtam, de elolvastam a manualt, ahol Magnetic Encoder-t ír, bár gőzöm sincs miben tér el és hogy melyik a jobb, mindkettő a mágnesességet használja. A lényeg, hogy nekem nem adja vissza az igazi pedálérzést, sőt az, hogy a gázpedál és a fékpedál útja, ellenállása és mérete is megegyezik, abszolút belépőszint érzését adja. De akkor most kezeljük is így. Ennek a szettnek 3 fő eleme külön-külön is megvásárolható, tehát a pedál is. Ez a CP5 dupla pedál a Camlus oldalán $79, azaz jelenleg nagyjából 30 000 forint. Magyarán nem egy drága pedál, azonban ez nem lehet viszonyítási alap, mert ahogy majd kitérek rá a továbbiakban is, az egész szett baromi olcsó a gyártó weboldaláról, ami viszont, hogy is mondjam, nem illik a termékre minőségében és tulajdonságaiban, főleg összehasonlítva az azonos kategóriájú vagy azonos árazású márkák termékeivel. Ezért majd készítek egy összehasonlító videót is ennek vizsgálatára. Tehát ezen a pedálon lehetne mit fejleszteni, de biztos vagyok benne, hogy ha befut a termék, akkor születnek hozzá amatőr modok, tuningok a pedálérzetet illetően, főleg a fék esetében. Egyébként a pontosságot reakció tekintve semmi gond nincs vele. Még egy problémám azért akad, ha nincs rögzítve a pedáltálca, az eleje meg tud emelkedni, megbillen, függetlenül attól, hogy a csúszásgátló remekül megfogja. Az persze teljesen pozitívum, hogy minden része fém, pontosabban acél, kimondottan masszív szerkezetnek tűnik, és külalapra sincsen vele problémám. A kormány a Camlus oldalán csupán csak $249, ami 92 000 forint. Ennyiért nem kapsz új kormánybázissal. De nyilván kell még hozzá pedál és tartókonzol, viszont ennek a szettnek az ára, amit most bemutatok nektek, összesen $329. Tehát csak 122 000 forint. És egy Direct Drive-os kormányról beszélünk. Ebben az árban mozognak itthon a Logitech G kormányai, de a Logitech weboldalán még drágább. Egy fogaskerekes belépő szintű kormány árában kapunk egy minőségi, hát nem tudom, hogy nevezhetem-e belépő szintű Direct Drive kormánynak. Esetében már említettem, hogy elég könnyű, tekintettel arra, hogy a kormánykerék és a bázismotor egyben van, így is csak 3,5 kg, kapásból például a Fanatec CLDD-vel összehasonlítva, aminek csak a bázisa 5 kg. Ettől függetlenül mégis minőségérzetet kelt, és nem is állítom, hogy nem lenne minőségi darab. Már csak azért is, mert ez a design, ez a formaterv annyira egyedi, hogy nincs másik. Szerintem senki nem tud mondani olyan szimulátor kormányt, ami ezzel a technológiával kombinálja a közvetlen meghajtást. Emiatt lehet könnyű és kompakt, nem beszélve arról, hogy a gyártó már több mint egy évtizede foglalkozik autóipari technológiával, ideértve az elektromos motorok elektromos autófejlesztését. A perec kézzel varrott bőrborítást kapott, nekem ez a narancs szín a középjelzésnek kifejezetten tetszik, jobb mint az oldalukon látható zöld. A test nagy része alumínium ötvözet, mat fekete textúrával, a kezelőfelületet pedig fényes szálcsiszolt gyűrű veszi körbe. A névleges csúcs nyomatéka a force feedbacknek 5 Nm, majd erre kitérek, miért nevezem névlegesnek. A váltófülekre elsőre azt mondanám, hogy nagyon picik, és ez zavaró, de valójában tekintettel arra, hogy mekkora a kormány agy, és kevés a hely, érthető, és ugyanakkor hamar meg lehet szokni. Az viszont az én hibám, hogy én nem szeretem a váltófüleket használni, eleve automata, félautomata nem az én világom. Ezen felül van még 20 programozható gomb és 3 tekerőkapcsoló, egy sebességkijelző és fordulat visszajelző LED sor. A tartókonzolja lehetővé teszi a rögzítést az egyszerű íróasztaltól kezdve a szabványos szerelékekig. A csatlakoztatáshoz be kell vezetni a PC USB csatlakozóját,
a pedál USB-C kábelét és a tápegység csatlakozóját. Ezen a ponton vettem észre, az unboxing alatt fel sem tűnt, de visszanézve már ott is hiányzott, a csomagban nincs a tápegységnek hálózati csatlakozó része. Nos, ennek 3 oka lehet, vagy véletlenül kimaradt, vagy eleve nem része, vagy nem tudták, hogy nekem milyenre lehet szükségem, mert ugye a kínai konnektorok más szabványok. Úgy gondolták, majd megoldom. Persze, hogy meg. Gyűjtögető és kreatív építő lévén mindig minden hasznosítható dolgot megtartok a régi cuccokból, így tápkábelből is van elrakva. Egyébként a tápegység teljesítménye 19 volt, 6,3 amper, azaz alig 120 watt. Hogy a kormány mennyit vesz fel belőle, arra nem tér ki a gyártó sehol, de igazából nem is fontos. Így összerakva a kompakt felépítése miatt kicsit viccesen néz ki, inkább szokatlanul. Nagy testekhez vagyunk szokva a kormányok, bázisok terén, emiatt olyan gizda. A driver közvetlenül letölthető a gyártó weboldaláról, a camusracing.com alján, Downloads menüpontban található, telepítése egyszerű. A kezelő szoftver automatikusan felismeri a csatlakoztatott C5, CP5-öt, ahol egyszerűen kalibrálhatóak, valamint a két eszköz firmware-e frissíthető, kormány, gombok és pedálok működése ellenőrizhető. A kijelző fényerei állítható, a LED sor színei módosíthatóak, valamint néhány preset közül is lehet választani. Az összeszerelést követő első használatkor érdemes a pedálokat bekalibrálni, de a kormány esetében is előfordulhat 1-2 fok eltérés, melyet korrigálni szükséges. A felület egyébként nem bonyolult, szerintem átlátható, kis angol tudással, vagy ha lefordítod, akkor érteni fogod, mivel mit tudsz beállítani, de készíthetek erről is videót, hogy nekem milyen beállítás vált be. A kormányhoz lehet érdemes kesztyűt használni, nekem legalábbis nagyon izzadt a kezem a sima bőrfelületen, és az 5. körben már enyhén csúszkált. Nem a kormány és nem a gyártó hibája, de teljesen el vagyok szokva ezektől a miniatűr kormányoktól, nem esnek kézre, nem érzem úgy a szöget, mint egy rendes méretű autókormány, vagy esetleg egy sportkormány esetében. Az autóból épített szimulátoromhoz vagyok szokva. Korábban említettem, hogy a motor névleges nyomatéka 5 Nm. Nos, nekem a főviszonyítási alapom a Real Car Sim Rigbe épített Thrustmaster TSXV, aminek a csúcsnyomatéka alig 6,5 Nm. Viszont azt csak 75%-on használom egy nehéz, nagyméretű gyári autókormánnyal, aminek ugye vennie kellene az elejéből. A C5-öt 95%-ra állítottam, 100-ra elsőre nem mertem, de nekem ez is kevés. Nincs mérőműszerem, amivel lemérjem ezt a teljesítményt, így igazolni nem tudom, de afelől nincs kétségem, hogy a Logitech G sorozatánál jóval erősebb. A Thrustmaster T150, TMX, T300-nál szintén, viszont a T500-oson talán pont ezen a szinten van, azonban az szíjas felépítésű. Az alap 5 Nm-es Fanatec CLDD-vel szeretném majd összehasonlítani, de előbb szerezni kell egyet belőle. Mint említettem, a váltófülek használatához nem vagyok hozzászokva, a tesztek alatt is csak bénázok vele, egyébként kisméretük ellenére teljesen jól használhatóak, bár időnként hátrébb nyúlkáltam és a motor hátulját tapogatva kerestem, mert ott esne inkább kézre. Vagyis újra. A kijelző és indikátor pontosnak tűnnek, de abszolút nem is figyeltem őket verseny alatt. A pedálokkal viszont nem vagyok megbékélve, de ezt ugye elkönyveltük a belépőszintnek. A súlypont, a billenés problémát könnyen lehet orvosolni, viszont az is zavaró, hogy a gázpedál ellenállása a normáltól nagyobb, a fékpedálé pedig a normáltól kisebb. Pontosabban teljes mértékben hiányzik a felkeményedés, az átmenet. Így amíg meg nem szokod, képtelenség vele ABS nélkül vezetni. A finom fékezést én abszolút nem éreztem vele, vagy erős lett, vagy gyenge. Úgyhogy mindig kicentiztem a kanyarokat és tökig nyomtam a féket.
Assetto Corsával játszottam a Hungaroringen 5 körös verseny után, közel 10 perc alatt 56 fokra melegedett a motor, ami szerintem teljesen elfogadható, főleg, hogy majdnem maximum teljesítményen használtam. Az 5 körös versenyt majd feltöltöm teljes hosszában, akit érdekel, végig tudja nézni. Ezt pedig köszönöm, hogy megnéztétek, legközelebb hozok egy összehasonlítást vele és egy hasonló árkategóriával.